Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat a mikrofon mögött, Nagybata Jonatán. Ez a Világnézet mai adása Stier Gáborral, a moszkvatér.com főszerkesztőjével és Somkuti Bálinttal, külpolitikai újságíróval, az MCC geopolitikai műhelyének kutatójával. Szervusztok, köszönjük, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Szervusz, üdvözöljük a kedves nézőket. A mai témánk pedig az atomháború lesz, és hogy hogyan alakult ki ez az egész atomkérdés. A világban, akkor Bálinthoz fordulok először, kiket tekintünk ma atomhatalomnak, és hogyan alakult ki ez a fogalom? Kicsit távolabb kell visszamenni a történelembe. Ugye a tömegpusztító fegyverek azok már korábban is léteztek fogalom szintjén, például középkori várostomoknál állattetemeket vagy hullákat dobáltak be a várba, hogy a járványokat szítsanak, vagy a kutakat mérgezték meg hasonló módszerekkel, tehát ez a fajta fogalom ez már létezett korábban is. De a maghasadásnak a felfedezésével indult meg egy versenyfutás, különösen a második világháború kirobbanása után, amelynek a célja egy olyan fegyver előállítása volt, amely eddig korábban nem látott pusztásra képes. Nagyon érdekes, és kevesen tudják, hogy Japánnak is volt ilyen típusú programja, csak a ráfordított erőforrások alacsony mértéke miatt nem jutottak nagyon előre. Németországban többen próbálkoztak ezzel, ott is alacsonyabb összegeket fordítottak erre, mint például az amerikaiak. Egymással vetélkedő szervezetek voltak, és többen szándékosan szabotálták ezt a programot, úgyhogy nem lett náci atombomba, hál' Istennek. Az amerikai viszont sikerrel jártak, többek között annak köszönhetően, hogy a világ összes részéről az oda menekült tudósokat felhasználták ebben a programban. Ugye a Oppenheimer című film az pontosan erről szól. Igazából nem is nagyon beszélnek erről a folyamatról többet, viszont amit érdemes kihangsúlyozni, hogy egy olyan hiba vezetett az első és a második atombomba ledobásához, amelyről nem nagyon szoktak beszélni, ez pedig az volt, hogy valahol fordítás közben félrefordították az amerikai ultimátum szövegét, illetve a szövegére adott választ egész pontosan, és a Japán azt mondta, hogy nem is hajlandó tárgyalni a békéről, holott az amerikaiak már előre elmondták neki, hogy egy ilyen fegyvert be fognak vetni ellenük. Tehát sokat vádolják az Egyesült Államokat azzal, hogy fölöslegesen okozott mérhetetlen szenvedést a két atomfegyver bevetésével, de ez nem teljesen igaz. Tehát egyrészt a japán kategórikus nemre adott válasz volt az atombombák bevetése, másrészt pedig egy üzenet volt a Szovjetuniónak, akinek már lehetett látni, hogy később vetétársak lesznek. Na most onnantól kezdve, hogy ez a fegyver ez bemutatkozott egy ilyen szörnyűséges módon, onnantól kezdve mindenki igyekezett szert tenni rá. Ugye a következő atomhatalom egyértelműen a Szovjetunió volt, utána pedig azok a nyugati államok is szertettek erre a képességre, akinek volt egyrészt kapcsolatuk az Egyesült Államokkal, másrészt pedig a megfelelő mennyiségű vagy kiépezettségű tudós rendelkezésükre állt. Tehát Nagy-Britannia, Franciaország is atomhatalom lett végül. Ugye az utolsó atomhatalom, aki elméletileg ez a klubhoz csatlakozott, ami után eltörölték az atomkísérleteket, ez Kína volt, a Kínai Népköztársaság egész pontosan, és utána jött létre az úgynevezett atomcsend szerződés, amelynek a lényege az lett volna, hogy megakadályozza az atomfegyverek elterjedését. Tehát a 60-as években rájöttek arra, hogy például az atomrobbantások a légkörben olyan szinten szennyezték a légkört, hogy a mai napig vadászat folyik az előtte készült acélért, mert nagy pontosságú műszereket már csak abból lehet készíteni, és az új acél már olyan szinten szennyezett a sugárzással, ami mi számunkra nem érzékelhető, de precíziós műszereknél igencsak fontos, hogy ne legyen benne ilyen sugárzás. Tehát ez a klub elméletileg megállt, amikor ez az 5 tagállam csatlakozott hozzá, és utána vannak olyan tagállamok, akik ugye nem írták alá ezt a szerződést, de tudjuk, hogy atomhatalmak, ilyen India és Pakisztán, és ilyen Izrael is, aki a mai napig nem nyilatkozik arról, hogy atomhatalom lenne. Ugye Észak-Koreának a kérdés az a mai napig nyitott, hogy valóban rendelkezik atomfegyverrel vagy sem. Elképzelhető, hogy vannak atomfegyvereik, ugye erre nincs még bizonyítékunk semmire. Tehát jelenleg ott tartunk, hogy vannak viszonylag sok állam, akinek van atomfegyvere, és ami még fontosabb, hogy van a célba juttatáshoz szükséges eszköze is. Ugye Bálint már ismertette, hogy az Egyesült Államokban ez olyan alakult, hogy felszipkázták a tudósokat, és akkor ők megalkották az atombombát. Oroszországnak hogyan lett atombombája, hiszen ha belegondolunk, akkor a Szovjetunió az egy kicsit kevésbé volt fejlett, mint az Egyesült Államok tudományos szinten. Hogyan lett mégis Oroszországnak, vagy a Szovjetuniónak atombombája? Én ezzel vitatkoznék, hogy kevésbé volt fejlett tudományos szinten, tehát az orosz fejlesztések is megindultak, tehát egyértelmű volt, ahogy Bálint is említette, hogy a verseny az atombombáért, az atomfegyverért, és ebben Oroszország is elkezdte a saját fejlesztéseket, tehát ugyanakkor, ahogy az Egyesült Államok fölhasználta a világ összes tudósát, akit föl tudott használni, úgy Oroszország is mindent bevetett, hogy finoman fogalmazzak. Tehát a német hadifoglyoktól a kémkedésig, a Rosenberg házaspárig, tehát azok közül is csak az egyik,
aki bizonyíthatóan kémkedett a szovjeteknek. Tehát egy biztos, hogyha nem lett volna meg a tudományos bázis Oroszországban, akkor kizárólag ilyen eszközökkel, hogy innen-onnan ellop valamit, azért nem lehetett volna ilyen gyorsan megteremteni a 40-es évek végére a szovjet atombombát. Az viszont egyértelmű volt, hogy meg kell teremteni, mert ki kell egyensúlyozni az Egyesült Államoknak a képességeit, és hát ugye akkor már egyértelmű volt, hogy az egykori szövetségesek, a második világháború szövetségesei egyre inkább szembefordulnak egymással, tehát így a szovjet atombomba nagyjából keletkezése nagyjából egybeesik a hidegháború kezdetével, és hát a hidegháború egyértelműen a két atomhatalomnak az egymásnak feszülése, és egyébként föltartóztatásaként írható le. Tehát az atom egyébként az atomfegyvernek a birtoklása, az nem azt a célt szolgálta, hogy a másikat elpusztítsák, hanem a másikat föltartóztassák. Tehát a hidegháborúra, ha visszatekintünk, akkor az atomfegyver birtoklása az lényegében a béke garanciája volt. Akármilyen furcsa. Így van, így van. És szerintetek ez a mai világban is így van? Tehát, hogyha belegondolunk, azért a legnagyobb szereplők között háború, a második világháború óta talán nem is volt közvetetten. Vagy közvetlenül. Tehát közvetetten nyilván voltak a proxik, de hogy közvetetten nem, vagy közvetlenül nem csaptak össze egymással. Szerintetek a mai világban is a béke garanciája az atomfegyver? Abszolút mértékben nem véletlen mondják azt, hogy a hidegháború az egy hosszú nukleáris béke volt. Igen. Tehát az a pusztítás, ugye az a fogalom, hogy mutually assured destruction, a kölcsönösen garantált megsemmisítés, azért nagyon komolyan elgondolkoztatja az országokat. És azért veszélyes, hogy a jelenlegi konfliktusban is mind a két oldalon vannak, akik ezekről a fegyverekről beszélnek, mert ezek olyan pusztítással járnak, amelyet nem kéne rászabadítani a világra. Tehát, hogy legyen már egy olyan tabu, és minden egyes háborúban egyébként korábban a második világháborúig voltak olyan tabuk, amiket betartottak. Tehát alapvetően például a civil lakosság védelme, amikor az első világháborúban azért megdőlt sok szempontból, de az egy szempont volt. Nem mondom, hogy egy ostromnál, vagy mondjuk hasonló esetekben nem voltak kegyetlenkedések a lakossággal szemben, de a civil lakosság nem volt a háborús erőfeszítésnek a célpontja. Na most ugyanúgy, ahogy az első-második világháborúban ezek a tézisek megdőltek, az atomfegyverek visszahoztak egyfajta ilyen stabilitást ebbe a küzdelembe, és pontosan azért, amit egyébként egy Quinlan nevű brit, az egyetlen európai nukleáris teoretikus mondott, hogy egy atomhatalomat nem lehet büntetlenül a kétségbeesésbe taszítani. Ezért törekszenek rá olyan sokan, ezért törekszik rá Észak-Korea, most vagy van aki, vagy nincs, ezt nem tudjuk, és ezért törekedett rá Irán is, hogy egy ilyen hatalmat kívülről nem lehet megdönteni, mert legvégső esetben atomfegyverre válaszol. Gábor? Én egyetértek, tehát úgy gondolom, hogy ez a föltartóztató erő, ez továbbra is megvan. Annak ellenére megvan, hogy nagyon, tehát az információs térben nagyon-nagyon elindult valami rossz irányba. Tehát túl sokat beszélnek egyesek az atomfegyver bevetésének lehetőségéről. Az eszkalációnak ez az információs fokozata, és azon azért túl nem mennek, ez egyértelmű, és nem is igazán azok beszélnek róla, akik döntéshozó helyzetben vannak, ez is nagyon fontos. Ugyanakkor a veszélyt én ma abban látom, hogy az információs térben eléggé felelőtlenül hangzik el nagyon sokszor az atomfenyegetésnek a lehetősége, az esélye, a közelsége. Egyébként pedig, hogy ez föltartóztató erő, ez továbbra is az, bárki bármit mond, és azt a példát hoznám, hogy például az ukránok is azt mondogatják, hogy amennyiben nem írják alá annak idején a budapesti referendumot, tehát nem mondanak le az atomfegyverről, akkor nem jutottak volna idáig. Az, hogy miért jutottak idáig, az egy kicsit bonyolultabb ennél, de egyértelmű az, hogy egyébként, hogy ha már itt ezt fölhoztam, ezt a budapesti
memorandumot, akkor az nagyon fontos, hogy az Egyesült Államok szorgalmazta azt mindenek előtt, hogy legyen az orosz kézben, mert nem bíztak abban, hogy a tagállamok, az egykori tagállamok kezében az megbízható helyen lesz, tehát az atomfegyver. Tehát, hogyha az ukránok valakire mérgesek lehetnek, akkor Washingtonra, az Egyesült Államokra kell elsősorban mérgesnek lenniük, és nem pedig Oroszország vette el tőlük az atomarzenát. Gábor, említetted, hogy ezért a háború elején kevésbé beszéltünk atomháborúról. Egyébként a címadásban is megjelent ez, amikor például még 2 éve címeket adtunk, vagyis ilyen személyesen, akkor így abszolút túlzásnak tartottam, hogy bármilyen atomháborús fenyegetésről beszélünk, mert nem akartunk riogatni, ugye? Mégis most ott tartunk, hogy azért volt az a pillanat a háború történetében, amikor bizonyos vezetők kijelentették, hogy akár még az atomháborúra is készen állnak, vagy felkészültek. Amikor ezek a kijelentések megtörténtek, azért én úgy érzékeltem, hogy megállt a levegő egy pillanatra, és az egész idő megállt egy pillanatra. Kinek köszönhető ez az egész eszkalációs spirál, hogy eljutottunk odáig, hogy ma már az atomháborúról is beszélhetünk? Most a saját helyzetünkről beszélünk, és ebben nem fogunk egyetérteni a Gáborral, de mi Oroszországot egy teljesen más szemmel látjuk itt nyugaton, vagy inkább úgy mondom, hogy a nyugati kommunikáció, nyugati sajtó teljesen más szemmel látja. Ebbe, ha nehezen is, de belefér az, hogy alkalomattán nagyokat mondanak az orosz vezetők, ami akár az atomháborúval kapcsolatban is van. Abból a szempontból nem lehet nem elmenni az mellett a szempont mellett, hogy az orosz vezetés már Jelcin óta arról panaszkodik, hogy őket nem veszik komolyan. Tehát egész egyszerűen nem tekintik tárgyalópartnernek, és a megállapodásokat nem tartják be. Tehát ez kicsit olyan ez a történet, mint amikor a gyerekek veszekednek az osztályba, és mindenki igyekszik az édesapját felhozni példaként, hogy én fiam elmondta valakinek, hogy vagy valaki azt mondja, az én apukám erősebb, mint a tiéd, és arról úgy vesz, hogy az enyém még egy hassal vastagabb. Tehát, hogy egy szomorú, hogy ilyen szintre kell mondani, sokszor ilyen bemondásokat látunk. Tehát valóban az igazi aggodalmat azt keltette, amikor a nyugaton is elkezdtek atomháborúról beszélni, mi azt szoktuk meg, és azt várjuk el a vezetőinktől, hogy komolyak legyenek, és az általunk vallott elveket, az általunk vallott értékeket ők is vallják. Tehát amikor Macron elnök nekiállt erről a történetről beszélni, akkor ez egyszerre volt ijesztő, és egyszerre volt komikus. Azért volt komikus, mert jelenleg a francia haderőnek egyetlen olyan eszköze van, amivel tényleges csapást tudna vinni Oroszországra, ezek a nukleáris robbanófélen ellátott balisztikus rakéták, amik tengeralattjárókon vannak. De a 4 osztályból, vagy 4 tagból álló hajóosztálynak általában egy tagja őrjáratozik, ami 64 töltetet jelent. Na most ez egy komoly pusztásra képes, de az Oroszországot nem fogja elpusztítani, szemben mondjuk a több száz légi, tengeri, szárazföldi intás orosz rakétával. Tehát, hogy itt ezek a dolgok azok, amin el kéne gondolkozni, és nem véletlen volt az, amikor 2022. márciusában Putyin elnök és Macron elnök tartottak itt egy közös sajtótájékoztatót, és Putyin megkérdezte, még miért elkezdett a sajtótájékoztató, hogy maguknak mennyi robbanófejük van? 300, nekünk 6000. Tehát, hogy ezek az arányok mutatják azt, hogy ez nem kéne játszani ezzel a történettel, nem kéne gyakorlatilag előhozni ezeket a dolgokat, mert előbb-utóbb, hogy a színdarabban is egy pisztoly az asztalra kerül, az el fog sülni. Gábor? Kezdjük azzal, visszatérek megint a budapesti memorandumhoz, hogy a háború kirobbanásának is egyik, talán az utolsó csepp volt a pohárban az, hogy Volodymyr Zelenszky ukrán elnök annak ellenére, hogy Joe Biden figyelmeztette, hogy el sem menjen Münchenbe, a müncheni akkori biztonságpolitikai fórumra, és tehát ő nem csak elment, hanem föl is szólalt, nem csak fölszólalt, hanem belengedte azt, hogy kilépnek a budapesti memorandumból. Ami azt feltételezhette, hogy Ukrajna nem tartja magára nézve kötelezőnek azt, hogy ő nem atomhatalom, tehát Oroszország, nem mondom, hogy ezért indította meg az invázióját, de ez egy utolsó csepp volt a pohárba. Tehát ha úgy gondolkodunk, akár azt is mondhatnánk, hogy a dolog így kezdődött, már benne volt a levegőben az, hogy az atom. Aztán egyre inkább elterjedt az, hogy Ukrajnának bizonyos piszkos fegyverei lehetnek, tehát egy ilyen szinten kezdődött a dolog, vagy folytatódott a dolog. Oroszország részéről pedig elsősorban Dmitri Medvegyev, az egykori elnök, tehát most a nagyokat mondó, nagy megmondó ember, de szerintem
azon kívül, hát annyira vehetjük komolyan Medvegyevet, hogy ő tesztel bizonyos dolgokat, de én úgy látom, hogy még azt is túltolja. Tehát komoly véleményformáló és komoly döntéshozó helyzetben lévő orosz politikus arról nagyon sokáig nem beszélt, hogy Oroszország atomfegyvert, akár taktikai atomfegyvert bevetne. Aztán, ahogy durvult el a dolog, úgy Oroszország is egyre keményebb lett. Egyre keményebb lett, mert ő, mint atomhatalom, tehát az atommal tud úgymond föltartóztató erőt fölmutatni, és ennek az erőnek, ahogy már említettem, amilyen fokozatában vagyunk, az eszkalációs fokozatában ez az információs elrettentés. És Medvegyev mellett azért tavaly nyáron azért ijesztően megszületett 2 cikk az orosz biztonságpolitika pátriarkájának is nevezett, tényleg nagy tekintélyű Szergej Karaganov tollából, aki azt mondta, hogy be kéne vetni taktikai atomfegyvert Európában, Oroszországnak meg kellene változtatni, lejjebb kellene szállítani azt a küszöböt, ami megengedi az atomfegyver bevetését. Én beszélgettem is Karaganovval erről, mert amikor ősszel a Valdai Klubban voltam, akkor szintén elmondta ezt az egyik panel erről szólt, és elmondta ezt a teóriáját, megjegyzem, indiaiak, kínaiak, hogy mondjam, tehát kétségbe esetten tiltakozva hallgatták ezt az egészet, és mondták, Isten ments, hogy ilyen legyen, és föltette ezt a kérdést, ezt a fölvetését elmondta a záró plenáris ülésen Vladimir Putyinnak is, és ez itt a fontos, aki azt mondta, hogy igen, ismerjük az ön nézeteit, szó sem lehet arról, hogy az orosz nukleáris doktrínát megváltoztassuk, ami pedig azt jelenti, hogy Oroszország elsőként nem vethet be atomfegyvert, Oroszország csak akkor vetheti be az atomfegyvert, amennyiben az orosz állam létét veszély fenyegeti, az orosz nukleáris arzenát támadás éri, vagy Oroszországot bármilyen tömegpusztító fegyverrel, vagy Oroszországot nukleáris vagy tömegpusztító fegyverekkel támadás éri. Tehát egyébként az amerikai nukleáris doktrína ennél megengedőbb, jóval megengedőbb, és érdemes azért még egy-két mondat erejéig elidőzni Karaganovnál, hogy ő miért gondolja ezt, mert amikor utána beszélgettünk, és mondom neki, hogy Szergej, azért amiről itt beszélt, az azt jelenti, hogy itt a teremben lévő egy-két európai az esetleg áldozatául esik ennek az elrettentésnek, aki mondta, hogy szó sincs arról, csak valahogy értésére kéne adni az Egyesült Államoknak, hogy átlépi a vörös vonalakat, és ő szerinte így lehet elkerülni a nagy nukleáris háborút. És ő utalt is a cikkében, hogy ő úgy gondolt, hogy Lengyelország lenne a célpont esetleg. A figyelmeztető az Egyesült Államoknak. Tehát én itt jegyezném meg, hogy azért Európának nagyon meg kéne gondolnia azt, hogy miket beszél, mert mind a két oldalon, itt a két oldalt, az orosz és az Egyesült Államokat értem, vannak olyan erők, olyan személyek, akik úgymond Európában vívnák meg az ő háborújukat, jelen pillanatban Ukrajnában vívják. Tehát ez a terep nagyon veszélyesen eltolódhat nyugat felé. Tehát én úgy gondolom, és ezt Karaganov is utána kifejtette, elmondta, hogy amiről idáig beszéltünk, hogy az atomfegyver birtoklása mindig is a béke garanciája volt. Tehát ő ezt képviseli, és itt az ő logikájában azt kellene egy taktikai atomfegyver csapással megelőzni, hogy harmadik világháború, méghozzá nukleáris világháború legyen, mert úgy gondolja, hogy
vészesen közeledünk felé, és nagyon sokan felelőtlenül viselkednek az Egyesült Államoktól, és azt is hozzáteszi, hogy egyre több országnak van atomfegyvere, és valahogy ezt a spirált meg kell állítani. Tehát értésére kell adni a világnak azt, hogy mi van a kezében, és milyen veszélyes fegyver van a kezében, és ezzel nem szabad játszani. Igen, ezen el lehet gondolkozni, hogy egy ilyen, valójában ő jót akar, de hát rosszul. Rosszul, mert én szerintem, és ezt föl is vetettem neki, hogy egy ilyen figyelmeztető csapásra mindenképpen válaszolni kellene, és ez egyértelműen az eszkalációt hozná el, méghozzá az atomfegyver szintjén. De az lényeg az, hogy a felelősség. Tehát sokkal felelősségteljesebben kell beszélni erről. Én nem gondolom, és a médiában nagyon sok minden elhangzik, és elsősorban talán itt, ha vitatkozunk, akkor abban vitatkozunk, hogy a nyugati oldalról folyamatosan gerjesztik Oroszországot, hogy Oroszország fenyeget. Azért én Vladimir Putyintól komoly fenyegetést még nem hallottam. Tehát az, hogy Karagánov vagy Medvegyev mond ezt meg azt, ilyet tömegével hallunk, olvasunk és hallunk a nyugati médiában. Szakértői szinten, volt politikusi szinten és volt katonáktól. Hál' Istennek Macron sem mondta ki, de Macron volt az, aki a leginkább utalt arra, hogy akár ezt is bevethetik, de ezt azért megjegyzem, egyetértünk abban, hogy Oroszország nem veszi teljesen komolyan, mert azért azt látja, hogy Franciaország még a hagyományos fegyverekkel is messze elmarad Ukrajna támogatásában, például Németországtól. Bálint említetted, hogy Jelcin óta panaszkodik Oroszország, hogy nem veszik őt komolyan. Ugye ér az elképzelés a nyugaton Oroszországról, hogy Oroszország csak azért van ott a nagy asztalnál, Kínával, az Egyesült Államoknál, mert atomhatalom, mert van 6000 atomtöltete. Oroszország valóban csak emiatt tekinthető nagynak? Szerintem nem teljesen pontos ez az állítás, de nem is téves. Tehát a hagyományos felfogásban azt tekinthető atomhatalomnak, akik rendelkezik az úgynevezett nukleáris triásszal, ami azt jelenti, hogy 3 módon is célba tud juttatni atomtölteteket, ugye szárazföldi indítású, légindítású és tengeri vagy tengeralatti indítású módon. Ugye ezt a képességét, ha nagyon szigorúan vesszük, ugyan emlékszem, hogy Indiának talán nincs még rakétahordozó tengeralattjáró, Kínának van. Indiának nem lenne még rakétahordozó tengeralattjárója, és a felszíni hadihajókról sem nagyon tudott ilyet indítani. Lehet, hogy a hordozókról tudnak bombákat, hordozógépeket indítani, de erről se hallottam még, tehát lehet, hogy azért megvan ez a módszer, de alapvetően a klasszikus triász, amiben igazán erős az Oroszország és az Egyesült Államok. Kínának egyébként 300-400 töltetet satszoltak a szakértők, amit most fognak egyébként 1000-1500-ra felemelni a hírek szerint éveken belül, vagy pár éven belül. Tehát ez azt mutatja, hogy itt azért ezek az aránytalanságok megvannak, és valóban a súlyát az orosz államnak ezen a területen az eszközöknek és a célba juttató eszközöknek a száma jelentette. Nem véletlen, hogy a Jelcin időszakban, amikor a leginkább gazdasági bajba volt Oroszország, akkor sem hanyagolták el ezeknek a fejlesztését. Tehát nem jutott pénz a hadseregre, nem jutott pénz a rendőrségre, nem jutott pénz a szociális hálóra, de ezeknek az eszközöknek a fejlesztésére jutott pénz. Nyilván most beszélhetnénk arról, hogy mekkora az orosz gazdaság, mekkora az ország kiterjedése, mekkora hány fős a hadserege, de ha szigorúan veszük egy 1 milliárd fölötti, vagy most a 1,5 milliárdos Kínával, vagy egy 300 milliós gazdasági szuperhatalom USA-hoz képest Oroszország nem egy nagy játékos, viszont tegyük hozzá, hogy azért a legnagyobbak között van a kicsik között, vagy a hozzájuk képest kicsik között, tehát sőt, talán a legnagyobb, ha Indiát nem veszük figyelembe. Tehát innentől kezdve úgy gondolom, hogy ez egy olyan számítás, amit mindenképpen meg kellett tenni, és hogy ott maradhatott ez pontosan ennek köszönhető. Erre viszont az oroszok is tisztában voltak az elejétől kezdve. Tehát a Szovjetunió összeomlása után ez volt az ütőkártya, ami az orosz vezetésnek a rendelkezésére állt. Gábor? Azért szokták mondani azt, hogy Oroszország nem több, mint felső volt a atomfegyverekkel. Hát ez a kijelentés ez tökéletesen mutatja azt, hogy a nyugat hogyan állt Oroszországhoz,
és miért vezetett ez a viselkedés oda, ahova vezetett. Tehát Oroszországot lehet elmondani azt, hogy gazdaságilag nem áll mögötte olyan gazdaság, mint ami a globális ambícióit igazán megtámogatná, de azért a nagyhatalmiságnak nem csupán a GDP a mércéje. Messze nem csupán a GDP. Tehát visszatérve ahhoz a gondolathoz, hogy ez az Oroszországnak ez a lenézése, másodrendű, jobb esetben kistestvérként kezelése, ez részben, nagy részben ez vezetett ide, ahol most vagyunk. Mert Oroszország tetszik, nem tetszik, nagyhatalom. A végén től indulok el. Nagyhatalom már csak azért is, mert az Egyesült Államok annak tekinti jelen pillanatban. Tehát azt a legutóbbi Putyin-Joe Biden találkozón egyértelműen az amerikai elnök ezt értésre is adta, ezt elmondta. Az amerikai nem csak szakértői szinten, hanem védelmi miniszteri szinten is 3 nagyhatalomról beszéltek nagyon sokszor, tehát az Egyesült Államok, Kína, Oroszország. A nagyhatalmiságnak vannak, tehát egyik fő kritériuma, tehát az atomütőerő, a hadsereg. Tehát Oroszország hadseregéről lehet azt mondani, hogy gyengébb, mint amit magáról állított, vagy gondoltunk a háború kirobbanásáig, de jóval erősebb, és még erősebb lesz a háború végére, mint amit jelen pillanatban is állít róla a nyugati média. Ezen kívül a nagyhatalmiságnak kritériuma az is, feltétele a szuverenitás. Na most itt nem politikai lózungra gondolok, hanem arra, hogy mint ahogy a jelen pillanatban a szankciók, a nyugati szankciók hatása, illetőleg nem hatása is mutatja. Oroszország az orosz úgy mondja, hogy samada statocsni, tehát el tudja látni magát. Akkor is, hogyha körbezárják és hermetikusan elzárják. Tehát lényeg majdnem mindennel rendelkezik. Természetesen csipekkel, meg ezzel-azzal nem, de a jelen pillanatban ez a helyzet ezt is fölgyorsítja. Tehát sok mindent fölgyorsít, hogy Oroszország gazdasági értelemben is szuverén, önellátó legyen. De az orosz terek, az orosz terület, az orosz ásványkincsek még akkor is garantálják a globális hatalmi létet, hogyha Oroszországnak mindenféle baja van. Tehát azért ezt nem kell, ez egyértelmű, látjuk, hogy a gazdasága jóval gyengébb, mint ami az ambícióihoz kellene. A korrupció nagyobb, sok mindent elhanyagoltak, stb. De az, hogy ahogyan Oroszország ebben az elmúlt 2 évben is bizonyította, hogy amikor éles helyzet van, akkor azonnal föl tud pörögni. Föl tud menni arra a szintre, hogy komolyan vegyék. És még egy dolog van, itt a nagyhatalmiság, vagy a globális hatalmi lét kapcsán, még egyszer aláhúzom azt, hogy az nagyon fontos, hogyha a másik oldal is annak tekinti. És ahogy az oroszok az Egyesült Államokra fókuszálnak, úgy az Egyesült Államok is még mindig jelentős mértékben fókuszál Oroszországra, természetesen alapvetően már Kínára. De ez a háromszög, az amerikai-orosz-kínai háromszög az amerikai-kínai viszony kapcsán is sem elhanyagolható. És még egy dolgot aláhúznék, az orosz diplomácia. Tehát az orosz diplomácia ereje, például Kínával szemben, Kína most jön föl ezen a téren is, meg hát katonai téren. Tehát azért az hogy talán mondjuk 5 éven belül jó esetben lesz 6. része a nukleáris arzenálja Kínának, akkora, mint akár az Egyesült Államoknak, akár Oroszországnak. Tehát hadsereg és a diplomáciai erő tekintetében is Oroszország tényleg globális nagyhatalmi. És még egy gondolat, Oroszország tisztában van azzal,
hogy milyenek a képességei. Tisztában van az erejével, és tisztában van a gyengeségeivel is. Éppen ezért az orosz narratívában az új világrend multicentrikus világrendet képzel el Moszkva, és ebben a multicentrikus világrendben Oroszország az úgynevezett Észak-Eurázsiának lenne a központja. Tehát ő nem úgy festi le a jövő világrendjét, hogy itt a világ 3 nagy hatalma, vagy globális hatalma, hanem a képességeihez méri azt, vagy szabja azt, hogy hogyan alakuljon a világrend, ha ő neki ehhez szava hozzászólása van, és van. Tehát ez is mutatja azt, hogy Oroszország nem a közel-külföldjén, hanem azért széles értelemben, ezért mondom azt, hogy mondjuk így Észak-Eurázsiának lenne az egyik központja, és a különböző központok együtt működése adja majd ezt az egész világrendet. Tehát ő nem gondolkozik abban, mint ahogy a kétpólusú világrendben, hogy 2 szuperhatalom van, és az mindent oszt és szoroz. Tehát ezzel kapcsolatban arra hívnám fel a figyelmet, hogy Oroszország reálisan gondolkozik a saját erejéről, helyéről, és amennyi hatása van, ő úgy alakítaná a világrendet, hogy az ő képességének, erejének is megfeleljen. Tegyük fel, hogy Oroszországot sarokba szorítja a nyugat Ukrajnában, és Oroszország arra kényszerül, hogy bevesse az atomfegyverét, mondjuk Kijevre vagy bármelyik ukrán városra. Ebben az esetben szerintetek az Egyesült Államok reagálna erre, és megindítaná az atomháborút, vagy elengedné Ukrajnát? Jó kérdés. Én eleve úgy gondolom, hogy erre a forgatókönyvre nem kerül egy sor. Tehát ahhoz valami olyan mértékű, ugye tehát kicsit ahogy kezdem távolabbról, tehát a doktrinák, meg a különböző dokumentumok, amik nemzetbiztonsági stratégiákkal foglalkoznak, vagy nemzeti biztonsági stratégiákkal foglalkoznak, azok irányvonalak. Tehát az nem a kőbevisett igazság, nagyon ennek a modern biztonságpolitikának nagyon irányvonal, ami arra törekszik, hogy ezeket ilyen szent igazságként, hogy egyfajta szentírásként, bocsánat a kifejezésért mutassa be, amitől nem lehet eltérni, de ez nem így van. Tehát ezek az irányvonalak, ezek egy olyan iránymutatók egyrészt a saját lakosság, a saját közigazgatás számára, másrészt a vezetés számára, hogy mit kell tenni egy hasonló szituációban, másrészt pedig a külföld számára. Viszont ettől bárki bármikor eltér, mert egy ilyen szituáció, pláne egy atomfegyverekkel kapcsolatos doktrina esetében bekövetkezik, utána nem lesz ki, aki számon kéri őket. Tehát én azt, hogy atomtámadás érje Ukrajnát, orosz részvételt teljesen kizártnak tartom, és most hadászati fegyverekről beszélek, hogy mondtad, egy városállani támadásról. Azt nem tartom kizártnak, hogy mondjuk hasonló szituációban, amikor mondjuk a Krím-félsziget elleni támadás, mondjuk amely tavaly nyáron indult meg is sikeres lehetett volna, és mondjuk tényleg megközelíti a Krím-félsziget határát, vagy akár be is tör oda, akkor ne lett volna olyan támadás, amely tömegpusztító fegyvereket alkalmaz, de én nem hiszem azt, hogy egy ilyen típusú támadásra stratégiai vagy hadászati célpontokra sor kerülne. Ha a hipotetikus szenáriót elfogadjuk, akkor abban az esetben a Karaganov-féle logikai elv érvényesül, hogy mit ér meg nyugatnak Ukrajna. Úgy gondolom, hogy ahogy egy taktikai atomtöltet bevetésére mondjuk nem Lengyelországban, hanem Ukrajnában lehetne csikorogva, meg dühöngve szemet hunyni, egy Kijev elleni hadászati támadása nem lehetne. Ez az egyik része. A másik pedig az, hogy ahogy a Gábor is mondta, ezt a kínaiak és az indiaiak többször elmondták, hogy ők a béke mellett állnak. Azt is elmondták egyébként, hogy megértik, hogy Oroszország indította meg ezt a támadást, de a tömegpusztító fegyvereket élesen elítélik. Tehát azért nagyon kevés az az ország, aki fölvállalja az orosz szövetséget, Kína az egyik, és azért Oroszország nem teheti meg azt, hogy a szövetségesét ilyen szinten mondjuk így köpje szembe. Tehát nem mondom, hogy nulla az esélye, de nem látom azt az eseménysort, ami kiváltna egy ilyen támadást. Tökéletesen egyetértünk, és én a legfőképpen azt emelem ki, hogy az úgynevezett globális dél meglevő bizalmát veszíteni el Oroszország. Tehát ez mindennél többet ér jelen pillanatban, és még egy nagyon fontos dolgot veszítene el, az atomfegyver birtoklásának föltartóztató erejét.
Tehát az atom nem azért van, hogy használják. Az atom nem azért van, hogy most elnézést, hogy azt mondom, hogy minden széles szóra bevessék, de ez bizony, még az akármilyen csúnya ukrajnai háború is az. Tehát ellőni a puskaporát jelentős részben, és ez megoldhatók még vészhelyzetben is, katonai szempontból a helyzet megoldható, például itt vannak ezek a siklóbombák. Olyan pusztító erejük van. Vannak tömegpusztító fegyverek, vannak kazettás bombák, tehát sok mindent be lehet vetni, ami még messze előtte van az atomcsapásnak. Tehát az a legeslegvégső eszköz, és az az eszköz, az az elrettentés szolgálja arról, és itt most kicsit részben ellentmondok önmagammal, az azért van, és azért kell emlegetni, hogy ne kelljen bevetni, hogy egyébként értsenek a szóból, de mondom, odáig nem fog eljutni, vagy feltehetően nem fog eljutni a helyzet, mert rengeteg dolgot nem tettek meg még. Oroszország, most ha összehasonlítjuk a gázai helyzettel, tehát Oroszország bárki bármit mond a nyugati sajtóban, vagy a politikusok közül, messze visszafogottabban, úgy tetszik, fékezett habzással viszi ezt a háborút, és nem csak azért, mert a képességei ezt engedik meg, hanem azért is, mert ő úgy gondolja, hogy az ukrán az minimum testvérnép, van, aki azt mondja, hogy egy nép, de szerintem ez két nép. Tehát szó sincs arról, hogy a tudatosan és célzottan a civil lakosságot lőjék, pusztítsák, tehát már csak ez is visszafogó erőt jelent, de mondom, olyan messze vagyunk még attól, hogy az atom, akár a taktikai atomfegyver bevetése komolyan fölmerüljön. Még attól is messze vagyunk, hogy Oroszország neki menjen, és itt a lélektani dolgokat is fontosnak tartom, neki menjen Odesszának, hiszen ahhoz le kéne rombolni, el kéne pusztítani, és Odessa olyan helyet foglal el az orosz gondolkodásban, az orosz szívekben, hogy azt nehezen fogadnák el, ez nem Mariupol, hogy azt lerombolják. És akkor azért mondom ezeket a példákat, és akkor mit jelentene egy atomfegyver bevetése? Tehát az... Ugye amikor felvetődött az a kérdés, hogy akár még atomfegyvereket is be lehetne vetni egy háborúba, akkor azért elkezdtek arról beszélni bizonyos szakértők, hogy esetleg még talán túl is élhető lenne egy atomháború. Szerintetek túlélhető egy atomháború? Azért kitűnő a kérdés, mert amikor mindig azt mondják a kommunikációs szakértők, hogy ne használjam ezt a kifejezést, de nekem nagyon tetszik, és jól foglalja össze a lényeget. Tehát amikor Oroszország lenyúlta 2011-ben a Krím-félszigetet, ez egy klasszikus ilyen egy bankrablás olyan megoldásokkal, akkor fölmerült azoknak az amerikai gondolkodóknak a részre, akiknek nyilvánosan is felválták ezeket a gondolataikat a több fórumon, hogy ezt a helyzetet nem lehet visszafordítani. És ugye többször elmondtam, hogy szerintem az egész háború részben a Krím-félszigetről szól, sőt nagy részt a Krím-félszigetről, mint a Fekete-tenger kulcsáról szól, akkor több olyan véleményt is olvastam, ami arról szólt, hogy vajon átütnie az orosz stratégiai küszöböt, és egy teljesen fordított szenáriót látunk, hogy a taktikai atomfegyverekkel készítenék elő az ukránoknak a Krím-félszigetnek a visszafoglalását. Tehát, hogy az a baj, hogy ez a gondolkodás, ez már megindult korábban is a másik oldalon is, akármilyen szörnyű erről beszélni. És éppen ezért jó, hogy van egy ilyen tabu mellette. Ugye nagyon érdekes, hogy Carl Sagan egyébként, aki a tudóstársaival nagyon ügyesen 83 karácsonyára időzítette a Nature-ben megjelent cikket, ami arról szólt, hogy atomháborút nem lehet túlélni a nukleáris tél meg egyebek miatt. Utána beismerte már a hidegháború után, 93 vagy 94-ben, ha jól emlékszem, hogy eltúlozták az adataikat. Tehát előfordulhat, hogy egy több atomcsapással járó, azt nyilván nem mondta, hogy mennyivel, de előfordul, hogy egy több atomcsapással járó háború eredményeképpen nem lesz globális nukleáris tér. Lehet, hogy igen, lehet, hogy nem. Viszont onnantól kezdve a nemzetközi rendszerbe vetett hit, és ami sokkal fontosabb a fizikai kárnál, az teljesen megszűnne. Tehát akárki használ atomfegyvert, és ugye ezeket az elég jól lehet követni. Tehát egy atombombát nem lehet csak úgy elővarázsolni bárhonnan. Tehát akár
a tengeralattjáró indított rakétát, akár egy szárazföldi indítású rakétát, akár egy repülőgépről indított eszközt, azért nyomon lehet követni a repülőgéppel együtt. És onnantól kezdve, hogy ilyen lépés megtörténik, annak az, hogy egy célpontot támadjanak, nincs sok értelme. Ha egy államot akarnak lefejezni, ugye az első csapásra akarják elkapni az adott államot, akkor több célpontot kell támadni, az pedig egyértelműen egy bizonyos irányba fog mutatni. Tehát az, hogy mondjuk alkalomattán akár Washingtont, akár Brüsszelt, akár Moszkvát egy darab atombombával megtámadják, semmi értelme nincs, mert a képesség megmarad válaszolni. Tehát onnantól kezdve egy lefejező első csapást ki nem érni, ami meg megint csak egy olyan szituáció lesz, ahol aki egy ilyet végrehajt, az onnantól kezdve másképp nem maradhat fönn, mint zsarolással. Azt meg ki fogja megválni. Tehát ez egy nagyon-nagyon olyan pont, egy olyan végső pont az úgynevezett eszkalációs lejtőn, ahol tényleg a világnak a fönnmaradása marad kérdésben, vagy válik kérdésessé. Gábor? Kevés kiegészíteni való van ehhez. Igen, egy taktikai atomfegyver bevetését persze, hogy túl lehet élni. Az eszkaláció a veszély, de egy igazi atomháborút túl lehet élni, tehát lennének nagyon sokan, akik túlélik, de oly mértékben megváltoztatná a világot, hogy hát annak se lenne jó, aki túléli. Tehát én úgy gondolom, hogy annyira nem felelőtlen a világ, hogy idáig eljusson, tehát tisztában van mindenki azzal, hogy milyen eszkalációs spirált indítana el, mennyire változtatná meg magát a világot egy ilyen atomháború, és visszakapcsolnék a beszélgetés elejére, tényleg a válaszom az erre, hogy nem úgy kell gondolkodni, hogy hányan élnék túl, meg túl lehet-e élni, hanem az atom azért van, hogy ne vessék be. Reméljük, hogy tényleg nem fog soha sor kerülni ilyen hatalmas katasztrófára. Nagyon szépen köszönöm Somkuti Bálintnak és Tirr Gábornak, hogy a rendelkezésünkre álltok. Viszontlátásra, viszonthallásra.